6 óra 55 perc van. 3,5 órát aludtam. 3 és felett, és most éppen a kresszvizsgálomra megyek. Úgyhogy tök zsíres, van egy dörmis kitűzöm. Lesznek jó csajok, nem tudod? Nem tudom. Voltak vasárnap. Ezt tudom. Fordulj vissza! Nem volt rossz a buli, csak hát... Felismertek? Akkor Betendémre írhatom, ugye? Nem volt rossz a buli. Egy zsákmedvével mentem haza. Csak... hát délutáni buli volt, és nem ittak annyian. És így nem tudom, nem volt annyira... Csak ilyen kis visszafogott kis délutáni kis ügynek. Azért jó volt. Köszi mindenkinek, aki eljött. Nagyon beteg vagyok. De majd alakul valahogy, itt vagyunk a Nyugatinál. És SP akar beszélni. Hoppá. Figyelj! Valami kitűző, úgyhogy azért most te fogod nyomni, ha? Ez csak! Figyelj! Budapest tud inni, Budapest tud inni, Budapest tud inni, Budapest tud inni. Jaj, de bátortal van! Nézzük meg még egyszer! Figyelj, kinéztelek, most már te mondod. Budapest tud inni, Budapest, micsoda? Budapest, mit csinál? Tudja jól! Mit csinál? Tud inni! Mit csinál Budapest? Tud inni! Mit? Kap be! Tud inni! Micsoda? Tud inni! Hogy mondtad is mondtad? Tud? Inni! Nagyon zsír, yeah! Ez mekkora zsírtalálmány? Mi? Egy ilyen kis lyuk van rajta. Vidéken nincs ilyen. De forró! Leégett a nyelvem egy pillanat alatt. Pillanat alatt csak egy pillanat alatt. Én csak most érkeztem, de már mennék. Kérlek ne zavarj, kérlek engedj el. Kérlek ne vessük a múltba, engedd el a karom. Kérlek érezd, hogy ez nem jó, kérlek ne menj el. Kérlek lásd, ez mit látszod, ezt így akarom. Beteg vagyok és leégett a nyelvem. Nem bírom ezt. Jaj! Kérlek ne zavarj össze, kérlek engedj el. Kérlek temessük a múltat, engedd el a karom. Kérlek érezd, hogy ez nem jó, kérlek kérlek lásd, ez még látszod, hogy ezt így akarom. Hullap. Tominak nincs jobb dolga reggel, hajnalban. Vizsga előtt, mint hogy hullahop karikázzon egyet. Megy a YouTube-ra. Nem esik le! Játszunk el, hogy én vagyok a nyúl leteményesbe. Bejelöli. Várj, beugrálok a boltba. Nem. Félig béka, félig nyúl. Meg fluor is. Várjál, akkor hogy van? Egy csókot, királynő! Nyup, nyup! Rosszalkodtam! Várjál csak! Szerintem. Hallgatózunk még hallani szerintem. Csekket, haver, dörjú, vágod, dörjú. Itt a kitűző, lehet venni, lehet rendelni mindenhonnan. Itt a sapkámon, I love hip hop, vágod? Meg egy dörmi. Az a szitu, hogy egyik csináltam a teszteket, de hát egy sikerült csak úgy, hogy 10 ponttal elment.
De azért reménykedem benne, hogy Állj meg! sikerül tovább menni. Ott forgatott annál a falnál LA Junior. Megettetek a kajámat, megittátok a piámat. Mit akartok még gondolni? Nem mondtam, hogy mindig veletek, én mondtam, hogy gyerekek, egyetek itt van, na akkor kell. Nem haragszom magára, hogy tiltotta a babámat. De ha nem akar nagy tragédiát, csak dúdolja a melódiám. Szavaztok YouTube! Várjál! Hú, de egyet tudom! Abban mindig jó voltam. Azt a kurva életbe. Ez nagyon durva. Várjál, csináljunk egy futós klippet. Akkor te futsz, én nem. Na, fussál. Tánc! Tánc! Csak te és én a kressz vizsgál. Nem kell vizsgázni. Na, húzom. Ott a pillanat! A pillanat! Ott a pillanat!